Zoli és Dani története egy nagyszerű, igazi barátság története, olyan önfeláldozásé, amely példakép lehet sok mindenki számára. De ez a történet szerencsére nem volt egyedülálló. Nem csak Maximilian Kolbe az auschwitzi haláltáborban végzett hasonló hősies cselekedetet, hanem számos érdekes példája adódott a múltban a nagyon közeli, nagyon őszinte összetartozásnak és szeretetnek. Hol családon, hol rokonságon belül, hol valóban barátok és ismerősök között. De ahhoz, hogy ilyen emberi kapcsolatok kialakuljanak, ahhoz ismerni kell egymást azoknak, akik aztán segíteni tudnak. Szóval nem véletlen az, hogy osztálytársak között alakult ki ez a nagy barátság is. Hát ha nem tanulnak együtt, ha nem puskáznak egymásról, vagy nem rivalizálnak egymással, akkor nem is sokat jelentettek volna egymás számára. Azt hiszem, hogy ez a történet, amit a dalban hallunk, igazán örök értéket mutat föl, igazán olyan, amit érdemes mindenkinek megismernie. Ebben az egyszerre heroikus és magasztos történetben egy keresztény kisfiúnak, Zolinak, és egy zsidó kisfiúnak, Daninak a barátságát éneklik meg nagyszerű művészek, barátságot, amely egyszerre magasztos, egyszerre heroikus és megrázó végkicsendülése valamennyiünket megrendít. Miről van itt szó? A két kisfiú iskolatárs, jó barát, de egyben vetélkednek is egymással a jó tanulás és a jó tanuló elsőbbségéért. Az ő kicsiny életükbe is beront a mindnyájunk életét tönkretenni és halálba vinni akaró gyűlölet, és az ének elmondása szerint a deportáció véghezvitelére berobbannak a gyilkosok, és felteszik a zsidó kisfiúnak a nevét, és döbbenetes módon a névre Zoli, a keresztény kisfiú jelentkezik, tehát a mindhalálig való baráti hűség apoteózisa, ez a gyönyörű ének, a keresztény kisfiú zsidó barátját megmentendő, maga életét ajánlja fel váltságdíjul a gyilkosoknak. Ennek gyönyörű énekes megvalósítása ez a most hangzó ének. Megráz mindannyiunkat, emlékük áldozatok hozóknak és áldozatért életüket adó hősöknek, emlékük legyen szent, és foglaljuk valamennyiüket névtelenül is imádságunkba. Köszönöm, hogy meghallgattak. Danny was a senior in high school. 1938 was the year. His whole life lay unopened before him, like a star that waits to appear. His classmate and his biggest dark rival, a boy named Fritzy Kaminski, always copied Danny's homework so that he could get his degree. Fritzy was the champion bragger, his stories filled in right where he lacked. Danny was a straight-A student, but always came in last in track. Other boys would mock him and tease him, the grief of his soul wasn't heard. Difference is hard to handle, for his name was Rosenberg. We saw scary away their cries,
precious memories of days gone by, under cover of darkened skies, unfeeling, but like a flickering candlelight, like one expects day to ransom night, hearts in the hands of one greater light, in hope beaming. Then there came the times without mercy, those they trusted would give them up. Cash was what the neighbor needed. He shrugged and said the times are rough. Danny boy, to some life's worth nothing. His father said we thought too far. From now life will be very different. Our destiny is in the storm. First they took the shoemaker Goldstein, the music teacher Abel Meinhof, and Steinberger who liked to tell stories, and Weiss who owned the ice cream shop. They took Zimmerman the jeweler, his daughters Joanna and Beth, cries for mercy from his wife and the baby fell on ears of men that had become deaf. Whistles carry away their cries, precious memories of days gone by, under cover of darkened skies, unfeeling, but like a flickering candlelight, like one expects day to ransom night, hearts in the hands of one greater light, in hope beaming. The morning Fritzy heard of the transports, he knew he had a debt to pay. When he left home, little did he know he'd do more than that on that day. At Danny's house, the door was wide open. His father motioned Fritzy away. From inside could be heard as the soldiers calling Danny from a list of names. Danny had just gone to the tutor, 'cause reaching higher was his thing. Is that you? The SS questioned. Fritzy nodded and he stepped in. Then he heard it all from a witness. He understood his life was a gift. He survived to tell those who'd listen. Through sacrifice the heart can be lit. Whistles carry away their cries, precious memories of days gone by, under cover of darkened skies, unfeeling, but like a flickering candlelight, like one expects day to ransom night, hearts in the hands of one greater light, in hope beaming. Whistles carry away their cries, precious memories of days gone by, under cover of darkened skies, unfeeling, but like a flickering candlelight, like one expects day to ransom night, hearts in the hands of one greater light, in hope